Hello mindenki, sziasztok srácok, én Levi vagyok, és itt vagyunk egy újabb videóba, amivel folytatni fogjuk ezt a kirécseltető izébizét, és a Bedwars-t. Na mindegy, elég a beszélgetésből, mehetünk is. Ja. Na, előző részben ugye kivittük a szólót és a duót. Most jön a 4-es, meg a legújabb 8-as, vagy 4-es, vagy nem tudom. Na mindegy, vágjunk is bele. Na, map legyen ez a új season-es. Előző videóban én nagyon picit kirécseltem. És ugye, mivel tudjátok, hogy pro vagyok, ezért nem fogjátok kikapcsolni ezt a videót. Hát, jó vagyok. Jaj, már itt a szeszi. Mely jönnek szeszi. $2,000 years later. Végre. Megvan a 10 vas. Vágjunk is bele. Építsünk át a Diamondért. Diamond. Meg. Megint felvekünk 5 vasig. Megvan az 5 vas. Vasas. Építsünk is át a Diamondhoz. Hui! Hehe! Belaptam. Nem tudom, csak én vagyok elég jó ez a játékhoz. Na, mondom, pro vagyok. Leütöttem a palit. Hé. Ez egy malac akar lenni? Szerintem ez akkor hamar vége lesz, és a videó is rövid lesz. Nem úgy, mint előzőnek. Gyere tesó! Inkább meneküljünk. Ugye én pro vagyok. Pro. Nagyon 8, az jobb, mint a semmi. Jaj. És ha beépítem ezt a hírat, nagyon megcsattonyom, ami előzőnek történt. Támad már újra a Green Lopali. Greeny Beanie. Mini. Tesó, gyere már ide. Tesó. Ide adod.
Szia, itt van Bombardiro Krokodilo. Ezt nagyon meg kell ölni, mert kiütötte az ágyunkat. Gyere ide, gyere ide, gyere ide. Nem menekülsz. No rám. Halál! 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 Jaj, de jó! Gyémántjuk van. Yippee! Egy smaragd és már diaszett. Ott a smaragd. No. La polizia, no. Nem lehet ilyen könnyen vége. Nem lehet ilyen könnyen vége. Nem lehet ilyen könnyen vége. Szavasz, tesó. Ahogy dagaljam. Fia. Na jó. Na, szia! Még már diaszedtem volt. Hát mondom, az a viróhamar véget ér. Na mindegy, jöjjön ez. Oh no! Ez most megy még egy körnek. Én most nem akarok még egy kört. Hát akkor ez a videó ennyi lett volna. Na, sziasztok!